Ha itt vagy, az nem lehet véletlen. Üdvözöllek! Csatlakozz velem a kreatív forradalomhoz. Képzeld el, hogy a világ legizgalmasabb történeteit te meséled el. Művészeti iskolánk újra elindítja médiaszakát, és most téged keresünk. Ha érdekel a filmkészítés, a szerkesztőségi munka, vagy éppen a digitális tartalomgyártás, nálunk a helyed. Amin én már túl vagyok, és szeretném átadni neked. Digitális eszközismeret. Hogyan készíts elő egy forgatást? Milyen eszközökre lesz szükséged? Drónnal repülnél? Szabályok, amiket be kell tartanod. Hogyan és mivel készíts 360 fokos videótartalmat? A film fontos része a hang. Utómunkálatokban használt szoftverek, hogyan épül fel egy stáb, egy tévéstúdió, és még rengeteg terület, amiről érdemes lenne beszélnünk. Mire lesz szükséged? Ha szeretnél a médiában alkotni, akkor csupán 2 dologra van szükséged. Kíváncsiságra és szenvedélyre. Nálunk nem a papíron szerzett tudás, hanem a kreatív, szabad gondolkodás a lényeg. Mi vár rád, ha jelentkezel? Tanulás, műhelymunkák, támogató 30 éves tapasztalat. Képzésünk abban segít, hogy magabiztosan navigálj a digitális tartalomgyártás területén, és közben élvezd is az utat. Tedd meg az első lépéseket. Jó képet vágunk hozzá.